Vigyázzatok vele, mert ha iszik, akkor köcsög. Gyere ide! Meghoztuk a lakótársat. Menjünk föl most, mondjuk már, hogy hol laksz. Az milyen jó lenne, ha Felit ma hazavinni a szobájába. Haza kéne vinni a Felit. Itt ő a lakótárs. Öcsi, te nem veszel semmi kavétot? Bocs. Hoppá. Ez videó. Pénzt ne vigyek. Én nem tudom, de néha az jól jön. Kéne pénz. Kinél van kult? A buli a konyhában van. Lili Azt megmondta. hallottam. Én azt hallottam. Te is, én is. Te hogy hallottál? You need the keykeeper. Keykeeper? You want me to take the key? Where's the key? Someone's hat. Jaj, nem nincs pénz. Someone's hat. Nálam van a pénz. Let's put it there. Szabci, I'm gonna leave. hozzá még egy sör. Mean. I'm gonna go back. Wait. Orange peanut vodka. Lili, hol a majom? Oh my god, my konyhában. Hol a majom? Itt a majom. Oh, I screwed everything up. Szép volt. Oh, nem szép. Shut up. This is why we take videos drunk. No, this is not fair. Aha, biztos. Cut. Milyen Feri? He's still taking a video. This is so not fair. This is funny. He's taking a video. Not cool. It's really long. Am I gonna have to take another shot myself or what? Ha azt mondjuk, hogy megyünk. Yes. I think I'm just kind of fucked on this account now, aren't I? Yes. Totally fucked. Yes, I am.